Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, elhalmoztok minket. Arra kérek mindenkit, hogy próbáljuk meg visszamenni a régi időkbe, a múlt évezred, múlt századának utolsó éveibe, 60-as években és a többiek. Minden angol számban annak idején benne volt, hogy baby, alright, I love you és a többiek. Miközben a Magyar Rádió nyomta azt, hogy Szanatina, Belle, ciao, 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 na minden, ezek voltak a heavy metal számok akkoriban. A dalok pedig arról szóltak, hogy a párt, a KISS győzelemre visz. Munkásököl, oda sújt, ahova kell. Ezt tudod, mi a kurva életben? Jó. Próbáljuk el, kezdjük a Baby-vel. Figyelj, először én, aztán ti egyszerre hangosan, figyelj. Baby! Na, majdnem jó, de azért erőteljesebben, hangosan és egyszerre. Figyelj! Baby! Elévesztek, nagyon jó. Következő, az kicsit egyszerűbb lesz, az alright, az katonásabb. Alright! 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 Nagyon jól vetétek az akadályt, most viszont olyat mutatok, ami nincs a zenei irodalomban. Az I love you, figyelj! I love you! Na jó, nem kínozzuk magunkat. Az igazi az volt, amikor azt kiabálták, énekelték és nyomták, hogy oh yeah! Mondd rá néktek az Úr a 8. napon,